távcsókamera. Egész jó lesz szerintem most. Nagyon mozog, tudod, fejeddel együtt. Nem baj. Azért kicsit maradj le, mert akkor mindig benne leszel. Ja? Rehabos versenyzőt előzzünk. Előzzük, bazd meg! Előzzük! Picsát! Ez az esély pofára van kamerámban. Igen! Ez az kis kell nyugni picsába, bazd meg. Gyuri! Most nagyon rossz felé kamerázol, Domó. Nem baj, haladni. Fussatok bele! Ja, kiabáljak! Itt vagyok! Jaj! Megint nem jó, nagyon nem jó. Állítsuk le.